Nagyon. Tehát azt néztem, hogy ilyen elég kombinált színei vannak, tehát ilyen alapszínei vannak. Tehát szerintem ezeket a színeket meg lehet kapni. Nagyon. Nagyon. Hát abból a legnagyobb az mondjuk akkora, mint a sárga nétegei. Igen. Igen. Micsoda, ami? Ja, azt nem tudom, azt most megkérdeztem, azt mondom, hogy az aranyára, úgyhogy ezt nem ilyen utána tervező. Hát szerintem tudjuk. Igen. Jó. Már még milyen értelem be. Én is tudom mindig. Hát most